Sziasztok, Molnár Zsolt vagyok, az esküvői házigazda. Néhány héttel ezelőtt biztos találkoztál a Facebook oldalamon, egy szavazást indítottam azzal kapcsolatosan, hogy kinél volt vagy majd lesz, illetve kinél nem volt vagy nem lesz meglepetéstánc, bármiféle koreográfia, amivel készültök a vendégeknek, az esküvőkkel kapcsolatosan. Egyáltalán, hogy is vagyunk ezzel a tánccal? Ezért azt gondoltam, hogy a mai témánk a következő. Szóval a kérdés az, hogy egyáltalán az esküvőn vannak-e kötelező táncok? Sok minden oldalról megközelíthető ez a kérdés, hiszen függ egyrészt abból, hogy milyen kultúrkörnyezetből érkeztek. Szerintetek mik azok az elvárások, amelyeknek ti meg akartok felelni? Például a barátok vagy a családok különösen biztatnak benneteket arra, hogy készüljetek valamire. A kérdés az, hogy ti ebbe bele akartok-e vonódni, bele akartok-e menni. Nézzük először is azt, hogy hol van lehetőség arra, hogy bármiféle táncot megmutassatok külön a vendégeknek. Fontos hangsúlyozni, ilyen, hogy kötelező nem létezik. Nem létezhet, ez a ti ünnepetek, nektek kell eldönteni, hogy miben érzitek jól magatokat. Kezdjük az elsővel, a nyitótánccal. Most a lakodalom időszakáról beszélünk. A nyitótáncot régen, általában akkor kezdték meg, akkor táncolták el, amikor a pár először belépett a helyszínre, és ezzel felszabadította a táncteret, lehetőséget adva arra, hogy minden vendég elkezdhesse a mulatodást. Mára ez fölazult, és ez a fajta nyitótánc sokkal inkább a vacsora után tevődik. Itt lehetőség van arra, hogy egy vicces betanult mixert, vagy egy modernebb táncot, vagy egy lassú romantikus koreográfiát mutassatok be. De lehetőség van arra is, hogy simán egyszerű romantikus zenére andalogva egymással, és aztán később bevonódva a vendégek, csatlakodva hozzátok, elkezdődjön a budi. Vagy elkezdhetitek a szülőkkel, hogy aztán majd a párnak egymást megkér, vagy lekérve helyet cserélnek. Tehát sokféle alternatíva van. A következő ilyen pont, és ez az egyik sarkalatos, és talán csúcspontja sokszor az esküvőknek, ez az éjfél körüli időszak. Nagyon sok helyen úgy ismerik, hogy a gyertyafénykeringő. A gyertyafénykeringővel kapcsolatosan fontos hangsúlyozni, hogy alapvetően ennek az eredeti dallama az egy óskót népdalból indul. Azt gondolom, hogy nem annyira szokványos így a magyar fülnek, bár nagyon szép feldolgozások is vannak. Ezt egyébként a Facebook oldalamon is meg tudjátok találni. Korábbiabban erről már posztoltam. És a harmadik, az éjfél utáni, az átöltözés után, amikor visszaérkeztek, itt vagy menyecske tánc van, amikor mint új pár, vagy csak az új friss feleséget, vagy mindkettőtök együtt megforgatnak, de akár előtte egy vicces meglepetés tánccal is előrukkolhattok. Ez teljesen rátok van bízva. Ami szerintem rendkívül fontos, hogy hogyan tudjátok minél személyesebbé és egyedivé tenni a lakodalmat is. Én azt szoktam javasolni, hogy keressetek olyan zenét, amiben a ti személyiségetek jelenik meg. Akár lehet egy rokkosabb fölvezetés a bevonuláshoz. Hagyatkozzatok a saját megérzéseitekre, hogy mi az, ami számotokra tetszik. Mi az, ami a számotokra fontos, mi az, ami benneteket jól kifejezés, jól jellemez. És akkor egy tippet szeretnék nektek adni, ami már el tudtok kezdeni dolgozni. Keressetek egy olyan zenét, amelyhez együtt, közösen, ketten kötöttök érzelmileg. Mert például ez a zene szólt akkor, amikor először lassúztatok. Vagy amikor megcsókoltátok egymást, ez szólt a rádióban. Bármi olyan zene, ami valamiért mindkettőtöket együtt érzelmileg odaköt. Ez azért fontos, mert ezzel igazán személyessé teszitek azt a pillanatot, például éjfélkor, a bizonyos gyertyás, csillagszórós, mobiltelefonos változatban előkerült táncot, megváltozik a minőség a jelenléteteknek, hiszen mivel érzelmileg vagytok bevonódva a táncban, a zenében, ezért nagyon impulzív lesz a jelenlét. Én azt tapasztalom kifelé a vendégek felé, hogy ez nagyon erősen hat rájuk, amikor egymásra borulnak. Látják azt, hogy ti hogyan vagytok egymással. Megszűnik a tér és az idő. És mondok egy példát,
Volt, amikor Zanzibárt választottak, az volt a kedvenc zenekaruk, és választottak onnan egy olyan zenét, ami nem is volt igazán lassú. De ahogy fogták egymás kezét, ahogy énekelték egymásnak, és aztán ahogy egymás nyakába ugrottak, ez egy nagyon megható pillanat volt. Úgyhogy erre biztattak benneteket, legyen igazán személyes és igazán meghitt, belsőséges ez a táncotok is. Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, kommentelj, kérdezz, iratkozz fel a YouTube csatornára, kövessetek a Facebookon és az Instagramon. Sziasztok!